napot, az áramhálózati osztályról hívom. Ma történt az épületében ellenőrzés és leolvasás, és problémát észleltünk azon villanyórájával. Van egy perce? Persze, természetesen, de milyen problémát találtak? Részletezni kérem? Persze, nézze, úgy láttuk, hogy az önvillanyóráját manipulálták. A plomba sérült volt, és az órával egy kábel vezetett az egyik szomszédos lakás villanyórájához. Tulajdonképpen az áramkorlát áthidalása történt. Nem lopja a szomszédok keseremet, ugye? Most mit érted ott? Valaki lopja az áramomat? Én nem lopok meg senkit, remélem más sem lop meg engem. Nos, nekem ezt jelentenem kell az illetékes osztálynak, de azt előre megmondhatom, hogy ha a kivizsgálás manipulációt állapítana meg, akkor az áramszolgáltatást azonnal megszüntetik, vagyis nem lesz áram a lakásában. Lenne valami igénye vagy megjegyzése a jelentéshez esetleg? Hogyne! Természetesen én nem nyújtam semmihez. 100%-ig biztos vagyok benne, és beperlem magukat, ha lekapcsolják az áramot. Rendben? Rendben, feljegyeztem a jelentésre és tovább is küldöm. Minden esetre jó, ha tudja, hogy fizetni kell azért, ahogy a dolgok működjenek. Nem kaphat ingyen áramot. Egy kicsit nagy pofájú viselkedés, nem gondolja? Mit ért az, hogy rendben? Fel fogom jelenteni, ki maga? Mit gondolsz mégis, miből élnek meg az áramszolgáltatók? Azok mind hol vagyok, haver? Halló? Halló? Halló, szóval nézze, én az egyik szomszédja vagyok, és a lakossági szövetkezetnél kaptam meg a számát. Azért hívom, mert tegnap erős fűszak volt a lépcsőházban, és szerintem az ön lakásából jött. Igazam van? Nem hiszem, hogy az én lakásomra gondol. Én cigizem, de semmi más nem szívok. Oké, lássuk csak, abban biztos vagyok, hogy marihuána szagú füstet éreztem. Már csak az a kérdés, hogy az ön ajtaja felől éreztem, vagy a másik szomszédéből. Lehetséges, hogy tőle jött? De pontosan melyik nap? Nézze, haverjaim néha átjönnek és füveznek, de ez elég fura, hogy ők ezt csinálják. Nézze, elnézést, hogy ezt mondom. A saját lakásában azt tehet, amit akar, de tudnia kell, még ha nem is érdekli, hogy a lépcső az nagyon durván fűszagú, és ez idegesítheti a többi szomszédot. Szóval ki tud engedni a füstöt az ablakon, vagy csak lakjon egy töröl között az ajtajához, és akkor nem jön ki füst. Nem tudom, csak hangosan gondolkozom. Ugyan már, én személy szerint nem gondolom, hogy ez olyan kellemetlen szag volna, maga úgy gondolja? Nem is tudom, lehet, hogy még a végén egy kicsit felvidítjuk a szomszédokat, nem gondolja? Nézze, meg kell értenie, hogy ez nem éppen levedd az, és ha belegondol, a szomszédok nem betétve akarnak kenyeret tenni, nem? Elég vicces volna beszédbe lehetni a szomszédokat. De ez most csak egy vicc, ugye? Halló? Halló, tessék! Jó napot, Kovács Katalin vagyok, a Biztosító Társaság jogi tanácsadó irodájától. Azért hívom, mert kaptunk egy értesítést egy súlyos gyorshajtásos szabálysértésről, amit az ön autójával követtek el. Ön is megkapta el a hatósági tájékoztató levelet erről a bírságról? Mi? Nem, igazság szerint nem kaptam semmilyen levelet. Mi volt a gyorshajtás? Halló, ott van még? Elnézést, de nem jól hallom. Igen, én jól hallok. Maga hall engem? Én nem hallom, mert sokkal jobb. Értem, talán a tájékoztatót visszainította a posta valamiért, de akkor engedje meg, hogy elmondjam, hogy pontosan miről is van szó. Tehát a tájékoztató szerint az ön autójának sofőrje 105 km/h sebességgel hajtott városon belül, ahol a sebességhatár 50 km/h. Mivel 55 km/h-val átlépte a sebességhatárt, ezért 90 000 forint és 6 előéleti pont büntetést szabtak ki önre. Nem tudja véletlenül hány pontja van eddig? Nem igazán tudom, de csak nem büntetnének meg egy ilyen kis sebességnél. Ez egyáltalán nem hangzik fernek. De egy apróság, kinek a nevére szól ez a bírság? Igen, ez még egy fontos dolog. A fotón, amit a Trafipax készített, egy X6-os BMW látható OPA 532-es rendszámmal. Maga ennek az autónak a tulajdonosa, ugye? Hát akkor tévedés történt. Örülnék, ha lenne egy BMW, de sajnos nincs annyi pénzem. Fú, most megkönnyebbültem. Örömmel közlöm, hogy ez az autó nem az enyém bölgyem. Ha, akkor bocsánat. Hát, hogy valaki csak meg akart tréfelni, mit gondolsz? Tényleg? Egy tréf, ami... Azt hiszem, tudom, ki is van a mögött. Még hallani fog rólam az illető. Halló? Halló, tessék? Hello, szóval
lakosok közösségéből hívjuk Önt, és ez egy kissé kínos, de azt látjuk, hogy manapság elég sok zaj szűrődik ki az Ön lakásából. Ebből mennyi igaz? Nem hiszem, hogy rólunk beszéltek. Mi elég csendesek vagyunk. De pontosan milyen zajokat hallottak, és mikor? Igen, zajokról beszélnek általánosságban, és azt állítják, hogy kissé idegesítőek. Az egyik szomszéd azt mondta, hogy szexuális hangokról van szó. Nem tudom, lehet, hogy a másik szomszéd az? Mi? Na várjunk csak. Bacsi, most egy kicsit túl messzire ment. De egyébként meg, hogyha olyan zajokról lenne szó, akkor nem gondolja, hogy magának ahhoz semmi köze nincsen? Nézze, elnézést, csak hát az én feladatom, hogy tudassam Önnel ezt, csupán azt közvetíthetem, amit nekem mondtak. Nem akarom Önt kellemetlen helyzetbe hozni, és nem érdekelnek a részletek, de azt mondják, gyakran hallják nappal, vagy éjjel, nem tudom, de megtenni azt, hogy becsukja az ablakot, vagy megy egy párnát csak a szájához? Nem tudom, ez csak egy ötlet. Igazából az ilyen zajok szerintem elég viccesek, nem gondolja? Bizonyára boldogítani fogja a szomszédokat. Nézze, meg kell érteni, hogy a gyerekek nincsenek hozzászokva az ilyesfajta hangokhoz, és én legalább szívességgyanát kérem, hogy megtenné, hogy nem üvöltözik úgy, mint Tarzan, ha lehetséges. Tarzan tényleg az egész dzsungelben hallott tehet. De ez most csak egy vicc, ugye? Halló? Halló? Jó napot! A commerci.com Magyarországi Ügyfélszolgálatáról hívom. Szeretnénk megerősíteni a rendelését, amit az imént adott le. Mi? Nem. Mi? Ki maga? Nézze, csak szeretném megerősíteni az online rendelést, amit az imént adott le a wave.com modulátorra. Összesen 77.500 forintért. Önnek csak a telefonon megküldött PIN kódot kellene bediktálnia. Nem? Kivel beszélek? Miről beszél maga? A telefonszám, amit hívok, a rendszerünkben szerepel. Az egyik vásárlónk adta meg a kártya információival együtt a rendeléshez. A kártya száma a következő 145. Várjon csak, le tudná írni és ellenőrizni esetleg? Miről beszél? Szerintem a számot hívott. Rendben, nézze, megerősítem Önnek a számot. Mi mindig telefonon erősítjük meg a rendelést, a csalások elkerülése véget tudja. Nézze, a kártya szám 145. De mégis kivel akar beszélni? Elnézést, de nem maga rendelt tőlünk? Nem. Értem. Nem tudom, mit mondjak. Sosem ért a commerce.com oldalon? Szerintem rossz számot hívtak. Halló? Halló, tessék? Jó napot kívánok, Judit vagyok. A cserki miatt hívom, amit a kocsim szélvédőjén hagyott, miszerint maga volt az, aki nekem jött. Először is köszönöm szépen, hogy megadta az adatait, mert manapság ezt már nem sokan csinálják. Egy kérdés, van biztosítása, ugye? Mi? Én nem mentem neki semmilyen kocsira. Tessék? Micsoda? Csak egy dolog. Bocsánat, épp külföldön vagyok. Na, várjon csak. Csak hogy tisztázzuk. A kezemben van egy cetli, ezzel a telefonszámmal, akivel elvileg most beszélek, és emellett feltétlen a kocsi a rendszáma, illetve az, hogy Ön törte össze az enyémet. Most akkor tagadja? Azt mondja, nem maga volt? Igen, de valószínűleg valaki más ment neki a kocsijának, hiszen én külföldön vagyok. Akkor így már más a helyzet. Tudja mit? Akkor én most felhívom a biztosítómat, és jelentem neki az önrendszemet, mivel csak ez van a kezemben, utána maga pedig tisztázhatja a saját biztosítójával, amit kell, és ennyi. Ez így megfelel? Igen, tudna várni, amíg hazaérek? Akkor visszahívnám. Megoldható lenne? Oké, akkor lássuk, ki fizeti a biztosítója a káromat ingyen. Aztán ebből veszek egy új autót. Köszönöm szépen, barátom. Nem, fizes ki a saját kicsitat. Kicsit nagyobb pofát tudsz róla? Halló? Igen, hello, szóval a barátomat erről a számról hívogatják, és szeretném tudni, hogy miért hívogatod. Lennél olyan kedves, és elmondani, ki is vagy te? Hogy érted, hogy nem te voltál? Nézd, itt a telefonjáról hívom azt a számot, amiről hívogatták, és te vetted fel a telefont. És azt mondod, nem te voltál? Szóval mondd el, hogy miért is hívogatod? Figyelj, ez nagyon fontos nekem, komolyan tudnom kell, hogy mi történik itt, mert ha egy másik férfival van, akkor nem akarom tudni a részleteket. Eltűnök és kész. Mennyi ideje randiztok? Oké, tudod mit? Már nem is érdekel. Tudod, hogy Márta egy valódi ribanc, egész nap más férfiaknak kelti magát tindálni, és sokszor még csak nem is alszik otthon. Szóval ha továbbra is flörtöl, mivel másokkal is meg kell osztanod. Hello?
Hello, meghoztam a pizzát, itt állok az ajtón, ezt senki nem nyitja ki. Mi? Mit mond, honnan hív? Igen, figyelj, meg tudnád erősíteni a házszámot? Csak hogy biztosan menjek. Az ötös számnál vagyok az utcán. Nem. Mi nem rendeltünk pizzát. Ma étterembe megyünk vacsorázni. Micsoda? Hogy érted, hogy nem rendeltél pizzát? Itt állok a motorom, és nem hallok valami jól. Tehát azt mondod, hogy nem rendeltél pizzát? Nem, mi nem rendeltünk semmit. De most erősítették meg a kollégáim is, hogy erről a telefonszámra és címről rendeltél egy 4 évszak pizzát. Látják a hívást attól a számtól, amit éppen hívok. De hát az lehetetlen. A telefonom végig a zsebemben volt, és én nem hívtam senkit ma délután. 5000 forintba kerül, és ha valami probléma adódna, hogyan oldjuk meg ezt? Kifizeted a pizzát, vagy sem? Most azt hogy érted, hogy oldjuk meg a problémát? Elég egyszerűen. Én nem rendeltem pizzát, úgyhogy nem fogok fizetni érte. A probléma megoldva. Oké. De akkor én fogok fizetni érted. Hogy te mennyire kapzsi vagy? Ez az ország tele van ilyen nagyképűekkel. És akiknek egy forintjuk sincs, azoknak kell mindenért fizetniük. Hát kösz szépen! Mi az, hogy szűk markó vagyok? Fizetes ki a főnököddel, haver!